Jön a 17. mérkőzése a két csapatnak egymás ellen az NB1-ben. A 9. Paks a 11. Kaposvárt fogadja. Ami a hazai a kezdőit illeti, Böde és Gévai eltiltás miatt nem játszhat. A középpályán viszont ott van az a Windeker, aki épp a Kaposvár ellen mutatkozott be az NB1-ben. Ráadásul első élvonalbeli gólját is a Rákóczinak lőtte. A csatársorban pedig az a Hán János, aki jelen pillanatban a paksiak házigól királya, 4 gólnál jár. És ha már házigól királyok, épp az előbb láthattuk Ádám Martint, ő jeleskedik a gólok szerzésében a kaposváriaknál, természetesen ott van a csatársorban, és épp a 80. NB1-es mérkőzésére készül, Csiki Norbert pedig a 75-re. Reméljük, hogy jó meccs lesz a Paks-Kaposvár összecsapás. A kaposvári szabadrúgás nagy gyorsan elvégzi egy picit hátrébről. Csiki mutatja magát benn. Középütt Szakály, Nagy Rihárd, aztán ott a lövés, megpattan, oly mekkora védés volt, Holzer! Pedig nagyon-nagyon nehéz dolga volt a kapusnak, hiszen megpattant a labda, és irányt változtatott, ennek ellenére elérte. Ez bizony nagy bravúr. Könyves indul el, nem figyelt rá Nagy Rihárd. Balog tovább, Remili, az lövőhelyzet, ott van a bal lábán a labda, kipattan, aztán a jobban, nem sokkal megy mellé. Hán teszi ki a jobb oldalra, Balog, jó a labda befelé, és ez is mellé megy, Könyves. Nagy Rihárd beadása, ott a fejes, vezet a Kaposvár. Hegedűs a gólszerző, a csapatkapitány. A szezonban az első NB1-es gólja. Itt Nagy Rihárd beadása, ez tökéletes, és Hegedűs a kapu jobb oldalába fejjel a tehetetlen Horzer mellett. Ismét egy labda a jobb oldalra. Sokszor megtalálták őket, a jobb oldalon lévőket az első félidőben is, és az ott helyzet, és Remili a gólszerző. A 47. percben egyenlít a második félidő elején a paksi csapat. Osvát az átvételt követően, ott láthatjuk a benhelyezkedő játékosokat, Könyves csúsztatja meg, és aztán Remili. Hát nem így képzelte el a Kaposvár a második félidőt, ez egészen biztos. Remili. Balog tovább. Egy lövés Windekert, ó, micsoda potyagól! Pogacsics. És hát Windekernek tényleg a kedvenc csapata a Kaposvár. Rákóczi ellen debütált az élvonalban. Az első NB1-es gólját ugyancsak a kaposváriak ellen szerezte. De hát ebben vastagon benne van Pogacsics kapus. Még akkor is, hogyha ott kellemetlenül lepattan előtte a vizes fűvön a labda. Azért ezt tegyük hozzá a kapus védelmében. De hát ezt azért illik kiütni oldalra legalább. Windeker. Az lövőhelyzet bizony, kipattan, és aztán mellé megy. De már lesen volt Könyves. Itt Remili megpróbálja, és valóban előrébb Könyves. Kifejelik, az lövőhelyzet, és kapufa, aztán fölé megy. Nagy Krisztián, majd aztán Ádám Martin bombázta fölé. Itt volt a lehetőség az egyenlítésre. Ott átveszi, aztán egyből Nagy, és Ádám fölé. Ó, mekkora helyzet volt. Balázs tudja jól. Illetve nem is ő volt, azt hiszem, hogy csereként beállt szlovén Poplatnik. Nagy János, ez egy tökéletes labda. Hát ezt be kellett volna fejelni. És a kapufa után jön egy újabb zicser.